Sziasztok! Hát mit keresek ilyen január 10-én itt ilyen nyári felszerkóba? Hát azt, hogy ugye 2 évvel ezelőtt, ugye most január 10 van, már lázasan készültünk az indulásra, mert 17-én indultunk Thaiföldre, és mivel többen jeleztétek, hogy kíváncsiak vagytok az ott létünkre, mivel fél évet töltöttünk ott, ezért eléggé sok tapasztalatot szereztünk, nem úgy, mint a turisták, hanem annál sokkal mélyebb tapasztalatokat szereztünk. Úgyhogy gondoltam, ehhez átalakulok nyáriasba. Lassan úgy is kívánjuk már a jó időt, pláne, hogy most ilyen tépő hideg szél van kint. Szóval 2022-ben indultunk neki ennek a nagy kalandnak, és azt kell erről tudni, hogy én soha életemben nem voltam még Európán kívül, és szóval, hogy én mindig csak Európán belül voltam. Ugyanott sok helyen voltam, de hát mégiscsak Európán belül. És el sem tudtam képzelni, hogy micsoda különbség van, amikor az ember átmegy, nem elég, hogy utazunk egy egész napot, majdnem, de hogy mennyire más, hogy minden más, a levegő más, pedig hát Európában is van magasabb páratartalom, de hogy ott egészen valahogy, hogy sokkal magasabb a páratartalom, és igazából erre akkor jöttünk rá, amikor hazajöttünk, és fél év után először így tudtunk levegőt venni, és így mi a furcsa, hogy így, mint ilyenek képzeltük el, amikor a kisbaba először levegőt vesz, és így megtelik a tüdeje levegővel, és így úristen, fél éve ilyet nem éreztünk. Persze kint nyilván hozzá szoktunk, és hozzá edződött a szervezetünk ehhez a meleg, párás klímához, de mégiscsak egy nagyon fontos, és egy nagyon, hát igen, szóval az életfunkciónkhoz az alapfeltétel, hogy levegőt veszünk, úgyhogy ezért ez így jelentős élmény volt. Ugye mi 3 különböző területen voltunk, most tényleg csak egy ilyen madártávlatból hozom a thaiföldi útunkat, és 3 különböző terület, az egyik Dél-Thaiföldön, az a családos, egyébként egész Thaiföldön rengeteg a német, meg egyébként most már az orosz is, tehát hogy nagyon sok náció jár oda, de hogy azért például némettel, hogyha nem a helyiekkel beszélünk, az elég jól el lehetett a turistákkal beszélgetni. Szóval Kaolakon voltunk egy családnál, az ő saját rezortjukba, és ott voltunk 6 hetet, mind a 3 helyen minimum 6 hetet voltunk. Igen. A lényeg az, hogy Dél-Thaiföldön voltunk, az a Kaolak, a családos rész, aztán átmentünk Kopangára, na az a hippik világa volt. Olyan, mint hogyha kimentünk volna, az itt, amikor itthon van a Szigetfesztivál, és én soha nem voltam a Szigetfesztiválon, tehát egyetlen egyszer sem, úgyhogy hát ez mélyvíz volt. Na, az az izgalmak, a kalandok, ott csináltattam a tetoválást. Hát nem tudom jól megmutatni. Szóval a tetoválást az alkalomra, nem mint hogyha nagyon nagy világéletemben tiltakoztam a tetoválással, meg nem is értettem vele egyet. Ott valahogy született bennem, és hosszasan hetekig terveztem, hogy mi legyen a minta. Többször visszamentem az illetőhöz, felrajzoltattam, ami lejön. Szóval eléggé megfontoltam ezt a dolgot, és nem is bántam meg, és amúgy az életszakaszaimat szimbolizálja, meg a jelenemet, meg így szóval, hogy így nagyon, nagyon érzem. Azt is érzem, hogy nem lesz több. Úgyhogy mondta nekem a kisember, aki 40 nem tudom hány éve csinál ilyeneket, tehát álmában is gyönyörűen tud rajzolni, hogy ez az első, és majd jövök vissza, és akkor lesz második, de ez nem így van. Szóval a következő útunk ugye Kopangán volt, tehát Kaolak, Kopangán, és utána pedig átmentünk Koh Samuira, az pedig a nyugalom és a relax, tehát tényleg a totális, van ilyen joga központ, gyógyulós központok, meg mindenféle, úgyhogy nagyon jól bele tudtunk látni ennek az egésznek a különbözőségébe, egyediségébe, mik az azonosságok, mik az egyedi jegyek, és
vannak kifejezetten ilyen számomra igen meghökkentő társítások, mint hogy általában, ahol vannak, nagyon sok szerzetes van Thaiföldön, és ahol ezek a kolostor, vagy nem is tudom, hogy minek hívják, ahol ők ott laknak, nagyon nagy területen vannak, és általában rengeteg majom van. Tehát, hogy a majmok, meg a kolostor szerzetesek, ezek így egy területen vannak, és a majmok kifejezetten turisztikai látványosság, mi is voltunk ilyen helyen többször is. Pici majmok szerintem cukik, amúgy vadak, és nem nagyon érdemes velük újat húzni, mert szóval a lényeg az, hogy nem barátságosak, és nem is biztos, hogy nem lehet tőlük ezt-azt elkapni, hogyha mondjuk harapna. Nem történt velünk ilyen, meg általában, hogyha az ember eteti őket, akkor már pedig úgy mentünk oda, vagy éppen úgy megy oda az ember, hogy nem eteti, és akkor nincsen veszélyforrás, hogy összeveszik két majom azon, hogy ő azt a falatot akarja. Szóval a lényeg az, hogy ezért megmerítkeztünk ebbe is, meg nem simogattunk, mert már nem lehet, hivatalosan nem lehet elefánton, nagyon sokat bántották szegény elefántokat, tehát amikor láttok az elefántoknak, hogy a füle nem ilyen ép, hanem ilyen bántott, vágott, ilyen, mint a sálnak a széle, ilyen rojtos, akkor az azt jelenti, hogy az elefántoknak ugye nagyon vastag a bőre, viszont a fülük nagyon érzékeny, és őket úgy bírták arra, amit az ember akar, ha már egy ekkora több tonnás állatot akar valamire rábírni, hogy a fülüknél bántották, és most már védik a tájok az elefántokat, elvileg már nem lehet, gyakorlatilag még mindig azért, aki fizet érte, mármint, hogy minden szolgáltatásért fizetünk, de hogy lehet még sajnos látni olyat, ahol ráülnek. Nyilván, hogy kell foglalkoztatni az elefántokat, és foglalkoztatják is. Mi ezért kipróbáltuk azt a részét, hogy elmentünk, és sétáltatta az illető, és elmentünk, és egy helyen ott, ahol ő be tud menni a vízbe, akkor ott közel tudtunk kerülni az elefánthoz, megmosni egy kicsit ilyen dörzsikefével, és hát azért nem mondom, hogy nem egy nagy élmény, amikor egy ilyen több tonnás, csak az ormányával csinál egy ilyen suhintást, mint én most a kis kalapommal, és körülbelül úgy szállunk el sok méterre, úgyhogy és hát nyilván ezek az állatok vadak, de a gondviselőjükkel jól együtt tudnak működni. Úgyhogy nagyon, az ételek is nagyon-nagyon van egy komplett menüsor, amit mindenhol lehet kapni. Ennek van egy története, ezt majd a következő videóban, amikor a tájföldi lesznek szempontok, ami szerint fogunk csinálni, előnyök, hátrányok, vagy mit szerettünk, mi a legjobban, mit szerettünk, mi az, amit nem szerettünk. Tehát, hogy fogok csinálni ilyen pontokat, és akkor egy-egy videó arról fog szólni, és akkor egy kicsit így betekintést tudtok szerezni. Még azon gondolkozom, hogy fogom azt csinálni, hogy beszélek is, de hogy legyenek képi élményetek a tájföldi utunkról, úgyhogy ezt még majd megbeszélem Dáviddal, aki nekem segít megvágni a videót, akit innen is puszilok, és köszönöm neki a munkáját, úgyhogy mert hát nem értek ám én mindenhez, tehát hogy ez nagyon sok oldalú, nem csak az, hogy itt leülök és beszélek, és aztán ennyi. Na jó, de ez most más téma. Úgyhogy igazából a tájföldi, az egy nagyon nagy kaland volt. Nagyon-nagyon nagy kaland volt. Már csak az odaút, meg a visszaút is. Rengeteg élmény ért minket. Ugye mi a Happy-kével voltunk kint, a kiskutyánkkal, az is már egy tortúra volt, hogy őrület volt, hogy mennyi mindent kérnek, hogy nekem kétszer be kellett oltanom, meg nem tudom én milyen nemzetközi vizsgálatot kellett a véréből csináltatni, hogy bevihessük oda a kisállatot, egyébként az oroszok cicákat visznek oda, a saját cicáikat, és akkor oda megyünk, és ott van a rengeteg sok eszméletlen vad kutya szabadon, igazából még sétáltatni sem nagyon tudtuk normálisan a Happy-ket, persze nyilván mindig megoldottuk, de hogy azért ugye a varánuszok, szóval nem olyan állatkák vannak, mint itt, hogy itt csicseregnek a madarak, meg esetleg, nem tudom, nyest, vagy nem tudom, ilyen apró állatkák, apró szőrös állatkák, ami itt ezen a területen vannak. Szia, Happyke! Na, közben bejött a kis mazsola.
Kis ribizli, igaz? Gyere, gyere, na gyere. Na, kéreti magát. Szóval a lényeg, hogy azért veszélybe volt ő, és ha nem vigyáztunk volna, akkor még mi is veszélybe lehettünk volna. Szóval nagyon izgalmas volt így is, meg úgy is, az ételekkel, de vannak dolgok, amik egyszerűen elvarázsoltak, hogy mondjuk néhány évvel ez csak egy pici betekintést adok a következő videók valamelyikébe, hogy a király, aki nem tudom, most már hány éve halt meg, mondjuk 6, nem tudom pontosan, és a fia örökölte meg ezt a királyságot, meg Tájföldnek az irányítását, és az a király, aki azt még az Istentől is jobban tisztelik. Tehát tényleg szent ember mindenhol, minden lakásban, minden boltban, mindenhol kint van a képe, és nem azért, mert kötelező, hanem azért, mert a szívükből imádják ezt az embert, annyi jót tett az országnak, az embereknek. És erről fogok beszélni, mert engem elképeszt az, hogy egy embernek fontos az, hogy mindenkinek, hogy milyen vize legyen, hogy legyen étele, hogy tudjon legalább minimálisan megélni. Területenként megnézte, hogy ott azon a területnek mi lehet a unikum kompetenciája, mi az, amiből ott jól meg lehet élni, vagy fel lehet virágoztatni, azt elkezdtek kitanítatni, és akkor szóval tényleg rengeteget tett, és a leghosszabban uralkodó király volt, mert mindig megválasztották az emberek, mert annyira jó király volt. Úgyhogy hát most ezt az ízelőtöt hoztam nektek, és hát remélem, hogy izgi. Az a kérdésem egyébként, hogy még mindig szeretnétek-e azt, hogy én itt hozzam a kis tájföldi kalandokat, bár szerintem nagyon izgalmas, és hogyha még nem tetted meg, akkor tudod, feliratkozás, kicsi csengő, és akkor te is örülsz, én is örülök, meg az algoritmus is, mert ugye akkor, ha az algoritmus nem örül, akkor senki sem örül. Úgyhogy nagyon puszillak. Én egyre jobban imádom csinálni ezeket a videókat, és mivel, hogy pozitív visszajelzést kapok tőled, meg tőletek, így szorgalmasan fogom hozni a kis videóimat. Ja, ha van ötlet vagy téma, hogy ha valamitről szeretnéd, hogy beszéljek, akkor azt is írjátok meg komment szekcióba, és Kriszti voltam, az életfűszeres, most éppen nem Tájföldről, de tájföldi kalandokkal. Puszi!